Szamalányi Bence vagyok, a Alternatív mai epizódjában a Morfondírt zenekart, illetve a Mitiseit fogjuk meglátogatni az Aurórában. Egy nappal évvége előtt, 12. hó 30-án. Tartsatok velünk és kövessetek! Doktornő, halucinálok, én televizionálok, gyógyító angyal az égben, szívem egy üvegedényben. Kedves beteg, hújtsen meg, ez nem a maga beteg ágya. Kedves beteg, hújtsen meg, a doktorság csak szívem vágya. Ti, ha jól tudom, akkor 2019 talán, vagy... Az már létezik, igen, már szerintem akkor tájt, de a tagok változanak, egy biztos pontja van az együttesnek, az Endre, és az ő kreativitása és gondolatai köré épül az egész. Agymenése, ezt a szót kerestem, igen. Szóval egészen elképesztő dolgokat csinálunk. Külön egyébként ilyen álláshirdetést adott ki Facebookra, hogy másik cellistát keres. Úgy nyertem meg az állást, hogy jelentkeztem. Csernoszki már lemezfelvételen találkoztunk először. Tehát szeretek így színpadon lenni, beszélni, énekelni, bár nem tudok még, de hallatszik. De mióta az Endrével együtt zenélek, elkezdtem zeneiskolába, énekórára járni, szóval most zeneiskolás is vagyok, hivatalosan. Könyvet, vegyem vért, füzeletet, könnyet. Láttunk sok helyen fellépni. Zenei prostituált vagyok. Tehát az utcától kezdve az különböző színpadokon át a templomig, de még egy kínai büfében is játszottál. Vakoltak. Igen. A vakó latte. Az lett a... Igen. Mi volt a legkülönlegesebb helyszín, ahol játszottál életedben? Egyszer játszottam itt az Erzsébet híd egyik pillérén. Ott volt, hogy feküdtünk a padlón, és úgy kellett csellózni. Ez például egy extra kihívás volt, mert így fekve nem játszottam még, és ott a gravitáció extra dolgozni kell. Tehát nem úgy működik a kezem hirtelen. Miért a cselló? Vagy mikor jött az életetekbe? Hol volt az a pillanat, amikor azt gondoltátok, hogy csellista leszek? Nekem ez egy nagyon hosszú és érdekes utazás a csellóval. Én 5 évesen kezdtem el, egy csodálatos szólfés tanárom mondta, hogy na ez lesz, csellista alkatom, és elvitte egy cselló tanárhoz a zeneiskolába, és kezembe adták, és mondtam, hát ez jó lesz. 3 éves korom óta jártam szólfésre, és akkor így anyukám mondta, hogy így, na hát most már jó lenne valami hangszert választani, és mondta, hogy nem, majd szól. És egyszer csak szólt. Hülyeség volt igaziból, már nem lennék csellista, hogyha újra választhatnék. Az ember játszik ugyanazon a hangszeren sokáig, akkor úgy tisztában lesz a korlátaival. Egyrészt a saját korlátaival, de leginkább a hangszere korlátaival, hogy annak úgy meddig tud menni, mi nem tud lenni. Például pont ez a könnyű zene felé tendálás, ez így extra nehéz. Vonós hangszeren, akusztikus vonós hangszeren, annak a kihangosításán, persze meg lehet oldani, ezt is lehet pick-up-ol, meg mint amit de hogy nem, az a hangszín, ez nem az, ami a csellóval az a több baj van. Az egyik az, ami a szaxofonnal is, hogy ez az ilyen tenor fekvésű hangszerek, amik nagyon így az emberi beszéd fekvésében vannak, nagyon könnyen túlcsordulóak lesznek. Ilyen bőr alá kúszó. A legtöbb ember, aki nem zenész, de szereti a csellót hallgatni, az ezért szereti a csellót hallgatni, mert jaj, ez milyen szép hangszer. Pont az izgalmasabb dolgok, tehát ami a kortárs zene felé megy, hogy a mindenféle zajok legalább egy ilyen nagy testfelület, amit azért különbözőképpen lehet kapirgatni, ütögetni, recsegtetni, mit tudom én, az már izgalmasabb. Tehát egy preparált hangszer, de itt is én azért használok loopert sokszor, meg azért éneklek, azért, mert hogy bekorlátozottnak érzem azt, hogy csak ennyit tudok csinálni, hogy
vagy szólozni tudok, vagy kísérni tudok, de a kettő tetsz, és akkor ezért itt ez engem nagyon... Ezért vagyok én egyébként. Ezért vagyunk többen. Akármilyen hangosítás, ami nem mikrofon, hanem vonalszerű, akkor azon újra és újra el kell, tehát mindenfélét hozzá kell kapcsolni, hogy aztán visszakapjuk azt a kvalitású hangot, ami akusztikusan megszólal. Pont ez a tenor fekvés, ez így nagyon könnyen gerjed is, mert hogy nagyon sok másik hangszernek így belelóg a fekvésébe, és akkor úgy oldják meg a legtöbb hangmérnök, hogy jó, az gerjed, lehúzom ki, és akkor onnantól nem is hallatszom végig. Üres terek. Ja, és a Karfiol, ő a legnagyobb rajongónk, a Gecó és a Fával 37 koncerten volt már eddig. Neki van csak Gecó és a Fa pólója. Ha jól tudom, akkor ezt ő csinálta? Ő csinálta. Közben is, amikor ránézek, akkor szoktam látni, hogy mozog a szája, hogy tudja a szövegeket. Ő árulja a kazettánkat is, saját felajánlás alapján ő így viszi mindenkihez házhoz, ha szeretnék, ingyen és bérben, úgyhogy nagyon cuki, tényleg egy ilyen ajándék ő nekünk. Nagyon félt, volt már olyan, hogy kértük, hogy az egyik számot énekelje ő, és akkor mondta, hogy jó, és aztán visszatáncolt a koncert során, így elbújtott a közönségben, mondtam, hogy nem, most mégsem. Úgyhogy ő igaziból egy nagyon félénk ember, ha bár piros csíknyi haja van. Voltak fesztiválok, ahova hirtelen lemondták a meghívásomat. Pont a Morfondírral, amit aztán az Áronnal voltunk, mert mondták, elküldtek egy linket, hogy ez mi. És akkor mondom, hogy ez egy szám, egy másik együttesemmel, és akkor azt mondták erre, hogy hát ezt nem lehet, mert akkor ők magyarázkodni kéne, ha valaki kérdez valamit, és akkor, hogy ki a valaki, és mit kérdez? És akkor megkérdeztem, hogy meghallgatta a számot egyébként? Nem, ő ezt nem hallgatja meg. Hát nem mondom, akkor hogy akarja elítélni? De ez egy bölcseleti szám, tök általános dologról szól, azért, mert kicsit, tehát nem is indokolatlanul szitkozódunk a számban, hanem most akkor mondhatjuk azt, hogy mit tudom én, rádiára rúd. Tehát, hogy tök ugyanarról van szó, hogy valami balul üt ki, de hogy annyira nem tud. Tehát van egy csomó könnyűzene együttes, akik válogatás nélkül, megállás nélkül szitkozódnak, tehát hogy nem megindokolt a szitkozódás, itt pedig direkt megindokolt, pont azért, mert valami nagyon szar, és azt jelenti, hogy valami szegény embert az ág is húzott, tehát tökre erről van szó, és hogy arról szól, hogy készüljél fel, mert ez a szar, ez megint lesz majd, tehát hogy, és akkor azért, hogy tarts magadnál síkosított. De hogy ez csak egy megfogalmazás, de attól meg a probléma az nem obszén. Hogyha van olyan téma, amit direkt nem akarsz megpiszkálni, az azt jelenti, hogy az neked egy tabu, hogy ott így neked vannak problémáid azzal a témával, nem azzal, aki viccelő. Áron Endre, remélem, hogy találkozunk legközelebb egy másik helyszínen. Tuti! Egy, két, há, még ráteszek, tudom, megküzdök magammal és folytatom. Folytatni kell, folytatni kell!